Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Nos, itt láthatjátok a kézi bálázómat. Visszahoztam a műhelybe kis átalakításra. Tegnap már a képeken láthattátok, de nagyon sok kérdésetek volt, hogy hogyan is működik a szerkezet. Megpróbálok ebben a kis videóban minden kérdésre válaszolni, illetve meg is mutatni, hogy miről is van pontosan szó. Hát ezzel a telefonnal nem lesz a legtökéletesebb a videó, de igyekszem majd mindent részletesen megmutatni nektek. Amint látjátok, raklapanyag, tetőből megmaradt faanyagokból készült az egész, szóval ilyen hulladékanyagoknak mondható fák ezek. Nem kerül nagy összegbe, még ha meg is kell vásárolni hozzá az anyagot, bár mindenkinek van szerintem otthon egy kis elfekvő fa hulladékja. Na, kezdjük! Maga az erőkar, illetve a két oszlop az 5x5-ös, 5x6-os faanyagból készült. Hát legalább ilyennek lennie kell, mert azért csak lesz itt egy kis erőkifejtés. A többi az raklapdeszka, colos deszkák ugye, illetve tetőléc. Az erőkar rögzítése, amint látjátok, 12-es csavarral történt, illetve a nyomó asztalnak a felfüggesztése is. Itt hátul annyit csaltam, hogy nem tudom mennyire látjátok, hát a lámpa is elég rossz helyre világít így, de kifúrtam a erőkart 16-os furattal, és egy 16-os vékonyfalú csövet tettem be, ami a tengely szerepét tölti be itt, amint látjátok remélhetőleg, illetve két alátét. Itt már nem használtam tengelyt, itt csak két alátét van a lecek között, itt is ugyanúgy 12-es csavar. Látjátok, van egy kis lengése, ennek van szerepe is majd. A méretekről annyit kell tudni, hogy 1 méter magas, lábak nélkül. Hát a lábak itt raklaptuskók, 3 darabot tettem alá, célnak megfelel. Szóval 1 méter magas, 43 cm hosszú, és 35 cm széles. Ez a belső méretek. Az erőkarnak a hossza 115 cm, a végét egy kicsit elkerekítettem, jobb a fogása így. Az oszlop magassága a tetejétől, ma adom a méretet nektek, az 25 cm, illetve az oszlop közepétől a nyomó rész közepéig 20 cm van, ott helyezkedik el. A felfüggesztő rész az 2 darab tetőlécből áll, középen egy 5x5-ös tuskó, egy kisebb merevítést adtam neki, a nyomó rész pedig egy sima egyszerű colos deszka, egy szélesebb fajta. Annyit kell itt tudni, hogy a nyomótányér, hát én így hívom, az 3 cm-rel rövidebb mind a két oldalon, mint a belső méretünk. Ez pont megfelel annak, hogy a szénát, takarmányt le tudjuk vele préselni. Amint látjátok, ennek van egy holt játéka. Ennek van egy szerepe, majd mikor meg van préselve a takarmányunk, itt látjátok ezt a fém szerkezetrészt, ide be tudjuk akasztani a erőkarunkat, nem kell majd tartanunk
mikor összepréseltük az anyagot, és kötjük össze a bálát. Látjátok, ennyi holtjáték van. A másik nagyon fontos kérdés, amit feltettetek, hogy van a madzag elvezetése. Hát én ezt elég egyszerűen oldottam meg. Fantázia kérdése szerintem. Amint látjátok, 2 darab kis kampót helyeztem be az oszlopokba. Bármelyik barkács szaküzletben kaptak ilyen kis kampókat, bár egy darab szöggel is megoldható a dolog szerintem. Mutatom is, hogy fűzöm be akkor a bálamadzagunkat. Láthatjátok, egy kis fület kötök a madzagra. Beakasztjuk a kis kampónkba. Hátul semmilyen rögzítése nincs a madzagnak, amint látjátok. Nincs rá szükség. Lent láthattok 2 kis lécdarabot, illetve 4 darab csövet. Aki ért egy kicsit a barkácsoláshoz, ez Berman cső darabkák, villanyszerelésben használjuk, ugye? Na ezt 4 darab, vagy hát egyesével egy-egy darab csaraarral fogadtam le az aljához. Megvágtam őket tapétavágó késsel. Láthatjátok, remélem, hát amennyire van fényünk, ugye? Ebben bele tudjuk szépen akasztani a csövet, a madzagunkat. Egy kézzel egy kicsit így maceráns. Ennyiről van szó. Ez nagyon könnyen kiold egyébként. Semmilyen ellenállása nincs, mikor vesszük ki a bálát, de így ott tartja a zsinórt, ahol nekünk kell. Ugyanezt megcsináljuk a másik madzaggal is. Tessék, befűztük a 2 darab madzagunkat. A 2 darab lécnek egyébként az a szerepe, hogy mikor tömítjük itt szépen a takarmányunkat, ugye ezek a műanyag csövek azért elég könnyen össze tudnának horpadni. Na ez a 2 darab léc nekünk pontosan megoldja azt, hogy ne préseljük össze őket. Annyira feltartja ott majd a takarmányt. A 2 madzagot átvezetjük az ajtónak a 2 kihagyott résén, és majd utána tudjuk bezárni. Bocsánat, hogy egy kicsit ilyen macerás lesz az a videó, de egy kézzel nehézkesebb megoldani ezeket a dolgokat. Nos, így láthatjátok, a 2 madzagunk kijön. Az a lényeg, hogy ilyenkor ne feszüljenek meg, mert akkor kipattannak a csövekből. Lezárjuk az ajtót. Látjátok, ez is egy teljesen egyszerű megoldással van megoldva. Így van a zsinór vezetésünk. Ha megtöltöttük a présünket takarmánnyal, a karral ugye lepréseljük a takarmányt teljesen, be tudjuk akasztani a kis ütközőbe. Így a felső madzagokat leakasztjuk, és majd átvezetjük itt fölül a réseken. És utána tudjuk a kötözést megoldani. Ezt majd a következő videóban mutatom meg. Csak az a baj, hogy itt szakad az eső jelen pillanatban. De majd valahogy behozom a takarmányt legalább annyit, hogy egy
bálát tudjak nektek csinálni. És láthatjátok a teljes üzemelését a készülékünknek. Két picike kis 60-as zsanérral van az ajtónk rögzítve. Ez is használt, nem új, semmi sem új. Nekem talán csak a csavarok kerültek pár forintba, volt talán 200 forint is hozzá. Minden más hulladék limlom anyagokból lett összehozva. Nos, ennyi lenne akkor az első videóm. Bármi kérdésetek van, nyugodtan keressetek privátba, vagy a hozzászólásoknál, és segítek, amiben csak tudok nektek. Nos, köszönöm szépen, sziasztok!